Megbírságolta a Környezetvédelmi Őrség és a Maros Vízügyi Hatóság a Heineken Romániát. A multinacionális vállalat a tulajdonában levő Neumarkt sörgyár révén beszennyezte a létesítmény mellett csörgedező patakot, amely a Marosba ömlik. Az esetről a horgászok értesítették a Környezetvédelmi Őrséget. A sörgyártáshoz használt víz a csatorna hálózaton keresztül belefolyt a patakba, majd a Marosba. A gyártó a szennyezés tényét nem, viszont a szándékosságát cáfolta. Erre némiképp rácáfol a tény, hogy a mederben több 10 cm-es az iszap, és tekintve, hogy ebben az időszakban a patak víze rendszerint elapad, az iszap jelenléte a szennyezés folyamatos jelenlétére enged következtetni, mondja Krisztián Bratánovics, a Maros Vízügyi Hatóság igazgatója. Itt már a sörgyártó által kifizetett büntetés bizonylatát mutatja. A Heineken Romániának 37.500 lejt kellett kifizetni a károkért. Megfelelő kegyelemben részesítettük őket, éppen azért, hogy visszaálljon a normális állapot, mert ezt szeretnénk, és nem a büntetések behajtását. Elkezdték a munkálatokat, a patak medre ki lesz tisztítva, természetesen a Heineken költségén, és jövő hónapig be kell fejezzék. 1200 méternyi szakaszt kell megtisztítaniuk. A vízügyi hatóság igazgatója híradónknak azt mondta, ellenőrizni fogják a munkálatokat, és a szennyezés megismétlődése esetén sokkal szigorúbb eljárások következnek.